Vas Albert, karácsonyi mese. Nagyapánk ott ült szokott helyén a kandalló mellett, s olykor egy-egy bükkfahasábot vetett a sziporkázó tűzre. A szűzdohány füstje kék felhőbe burkolta pipázó alakját, ott a nagyszoba végiben, s ezüstös szakállán olykor megcsillant a láng. Mi, gyermekek, a mennyezetig érő gyertyafényben izzó karácsonyfa körül álltunk elfogódottan, és izgalomtól elmerett szemmel, és sóvárpillantásokat vetve a karácsonyfa alatt fölhalmozott ajándékokra, hűségesen elénekeltük a mennyből az angyal összes verseit. Ének után apám fölolvasta a betlehemi csillag történetét a Bibliából, elmondtuk közösen a karácsonyi imádságot, s azzal nekiestünk a játékoknak, akár karámba szorított birkanyájnak az éhes farkascsorda. Kis idő múltával nagyapánk megszólaltott a kandalló mellett a maga érdes vénember hangján. Azt tudjátok-é? Kérdezte, hogy miképpen keletkezett tulajdonképpen a karácsony. Akkor született a Jézus Krisztus, felelte Margit húgom okosan, új babaháza előtt térdepelve, s nagyapánk bólintott rá. Ez igaz, mondta, mert hogy ő volt az Úristen legnagyobb karácsonyi ajándéka az emberi világ számára. De maga a karácsony már régen megvolt akkor. Ha ide ültök mellém a tűzhöz, elmondom, hogyan keletkezett. Köréje gyűltünk a szőnyegre, mindegyikünk valami új játékot cipelve magával, s figyelmesen lestük a száját, mert nagyapánk nagyon szép és érdekes meséket tudott ám. Hát az úgy volt, kezdte el, miután nagyot szippantott a pipájából, hogy réges-régen, amikor Noé apánk unokái megépítették volt a Bábel tornyát, s annak ledölte után nem tudták megérteni egymást többé, mert az önzés összezavarta a nyelvüket, az irigység és az elfogultság egyre jobban és jobban kezdett elhatalmasodni ezen a földön. Aki nem volt olyan ügyes, mint a szomszédja, azt ölte az irigység, hogy a másiknak szebb háza van. Aki rest volt megművelni a földjét, az irigyelte azt, akinek szebb búzája termett. És mikor az irigykedés már igen elhatalmasodott az embereken, akkor megszületett benne a gonoszság. A rest lopni kezdett, a tolvaj gyilkolni, és a kéregető rágyújtotta jótevőjére a házat. Addig, hogy egy napon aztán az Úristen odafönt az égben megsokallotta az emberek gonoszságát, s rájuk szabadította a sötétséget és a hideget. A nap eltűnt az égről, a vizek befagytak, s a rablógyilkos számára nem termett többé semmi az elrabolt földön. Nagy fázás, éhezés és pusztulás következett ebből az egész emberi világra. Mikor pedig már közeledett erősen az idő, mikor minden emberi életnek el kellett volna pusztulni a földön, az Úristen odaintette maga mellé kedvenc angyalát, a világosságot, és ezt mondta neki. Erigy le, hű szolgám, s nézz körül a földön, melyet gonoszsága miatt pusztulásra ítéltem. Vizsgálj meg minden embert, asszonyt és gyermeket, s akinek még megtalálod egy csöpp kis nyomát a jóságnak, annak gyújtsál gyertyát a szívében. Én pedig majd az utolsó előtti napon alánézek a földre, s ha egy kicsiki világosságot is látok rajta, megkönyörülök az emberi világon, s megváltoztatom az ítéletet, amit kiróttam rája. Ezt mondta az Úristen, s a világosság angyala alászállott a földre, hogy teljesítse a parancsot. A föld sötét volt és hideg, mint a csillagtalan zimankós téli éjszaka, olyan. Az emberek tapogatózva jártak az utcákon, s akinek még volt egy darabka száraz, fagyott kenyere, az elbújt vele a pincék mélyére, hogy ne kelljen megossza mással. Egy birkabor bundáért meggyilkolta apját a fiú, s akinek még tűz égett a kemencéjében, az fegyverrel őrizte szobája melegét a megfagyóktól. Az angyal nagyon-nagyon elszomorodott, hogy hasztalan járta az emberi világot, mert nem talált benne sehol egy fikarsznyi jóságot sem. Lassanként kiért a városból, s ahogy a dűlőúton haladt fölfele a hegyek irányába, egyszer csak összetalálkozott a sötétben egy emberrel, aki egy döntött fát vonszolt magával kínlódva. Kiéhezett, sovány ember volt, s csak szakadtrongyok borították a testét, de mégis húzta, vonszolta magával a terhet, bár majdnem összeroskadt a gyöngeségtől. Minek kínlódsz ezzel a fával? Kérdezte meg az angyal. Hiszen ha tüzet gyújtanál belőle magadnak, itt, ahol állsz, megmelegedhetnél mellette.
Jaj, lelkem, nem tehetném én azt, felelte az ember. Asszonyom, s kicsi fiacskám van otthon, kik fagynak meg, s olyan gyöngék már, hogy idáig nem jöhetnének el. Haza kell vigyem nekik ezt a fát, ha bele is pusztulok. Az angyal megsajnálta az embert, és segített neki a fával, és mivel az angyaloknak csodálatos nagy erejük van, egyszerre csak odaértek vele a sárból rakott konyhóhoz, ahol a szegény ember élt. Az ember tüzet rakott a kemencébe, s egyszeribe meleg lett tőle a kicsi ház. És míg egy sápatra éhezett asszony, s egy didergő kisfiú odahúzódtak a tűz mellé melegedni, az angyal meggyújtott egy gyertyát az ember szívében, mert jóságot talált abban. Édesanyám, éhes vagyok, nyöszörögte a gyermek, s az asszony benyúlt a rongyai közé. Elővette egy darab száraz kenyeret, letörte az egyik sarkát, s oda nyújtotta a gyermeknek. Miért nem eszed meg magad a többit? Kérdezte az angyal. Hiszen magad is olyan éhes vagy, hogy ma-holnap meghalsz. Az nem baj, ha én meghalok, felelte az asszony, csak legyen mit egyék a kicsi fiam. És az angyalot nyomban meggyújtotta a második gyertyát is, és oda helyezte az asszony szívébe. A gyermek leharapott egy kis darabot a kenyér sarkából, aztán megszólalt. Édesanyám, elhozhatom 2 kis játszótársamat a szomszédból? Ők is éhesek, s nincs tűz a házukban. Megosztanám velük ezt a kis kenyeret, meg helyet a tűznél. Az angyal pedig meggyújtotta a harmadik gyertyát is, és odaadta a kisfiúnak, aki boldogan szaladt ki a gyertyával a sötét éjszakába, hogy fénye mellett odavezesse kistársait a tűzhöz és a kenyérhez. És pontosan ekkor érkezett el az utolsó előtti nap, és az Úristen alánézett a földre, s a nagy-nagy sötétségben meglátott 3 kis pislákoló gyertyalángot. És úgy megörvendett annak, hogy az angyal mégis talált jóságot a földön, ha nem is többet, csak 3, hogy azon nyomban megszüntette a sötétséget, visszaparancsolta a napot az égre, s megkegyelmezett az emberi világnak. És azóta minden esztendőnek a vége felé az Úristen emlékeztetni akarja az embereket arra, hogy a gonoszság útja hova vezet, s ezért ősszel a napok rövidülni kezdenek, minden este korábban szakad alá, és minden reggel későbben távozik, hideg támad, és befagynak a vizek, s a sötétség uralma lassan elkezdi megfojtani a világot. Mi emberek pedig megijedünk, s eszükbe jut mindaz, a sok rossz, amit elkövettünk az esztendő alatt, és amikor eljön a legrövidebb nap, és a világosság angyala alászáll közénk jóságot keresni, egyszerre mind meggyújtjuk a karácsonyfák gyertyáit, hogy az Úristen, ha alátekint, fényt lásson a földön, s megbocsássa a bennünk lévő jó, miatt a bennünk lévő rosszat. Ez a karácsony igazi meséje, fejezte be nagyapánk ott a kandalló mellett, azon a régi-régi karácsony estén. Én pedig azért mondtam el nektek, gyerekek, hogy megjegyezzétek jól, és emlékezzetek rá. Mert ez a mi emberi világunk újra építeni kezdi a Bábel tornyát, melyben egyik ember nem értheti meg a másikat, jelszavakból, hamisságokból, elfogultságokból és előítéletekből, s jönni fog hamarosan az irigység is, a rossz indulat, meg a gonoszság, melyek miatt az Úristen újra pusztulásra ítéli majd az embert. Tolvajlás és gyilkosság fog uralkodni a földön, s ha a nyomorúság és a nagy sötétség rátok szakad majd, akarom, hogy emlékezzetek, csak a szívetekben égő gyertya menthet meg egyedül a pusztulástól.